Egyszer volt, hol nem volt. Volt az egyik faluban egy olyan asszony, akinek soha se volt gyermeke. Egyszer aztán elszólta magát az asszony, hogy nem bánná már, ha a jóisten egy kutyakölyköt adna neki. Azt is felnevelné, csak legyen, akiben öröme teljék. Telt múlt az idő, egyszer csak született neki egy gyermeke. De az nem gyerek volt, hanem egy kis malac. Akkor jutott csak eszébe az asszonynak, hogy ő egyszer elszólta magát. De hát, mit csináljon, ha már megvan? Csak fel kell nevelje. Összeültek az asszonyok, ahogy szoktak, beszélgetni. Piros malac mindig ott ült az anyja mellett, mindig ott kuncogott. Hajjaj, komám asszony, ez a kis malac azért visít, mert menne az iskolába többi gyerek után. Hát ne üzzenek már én belőlem csúfságot, mondta a piros malac anyja. Nagyon szégyelt, hogy neki csak egy ilyen gyereke van. No, de a többi asszony addig beszélt neki, amíg csak elküldte piros malacot az iskolába. Ott meg visított a tanító úrra. A tanító, hogy elhallgattassa, oda lökött neki egy könyvet. Mindjárt elhallgatott piros malac. A kis orra járt betűről betűre. Tanult olvasni. Egyszer a gyerekek elindultak, hogy mennek földi epret szedni. A kis malac is menni akart, de az anyja nem akarta engedni, hanem a szomszédasszonyok addig beszéltek, hogy csak elengedte. A többi gyermek kosarat vitt, a kis malacnak is kellett. A kis orrára tették, azzal elindultak. A szomszédban volt egy kisfiú, éppen annyi idős, mint piros malac. Az anyja a lelkére kötötte, hogy nagyon vigyázzon a kis malacra. A kis malac elmaradt a többitől, levetette a malacbőrt. Hát, mikor levetette, 7 országon olyan szép teremtés nem volt, sem Dunán innen, sem Tiszántúl. Hamar teleszedte a kosarát, akkor aztán újra felvette a malacbőrt, és ment a többi után. A szomszéd fiú ezt mind látta, de egy szót sem szólt. A szülők már sokalták, hogy a gyermekek oda vannak, kiállottak az útra. Nézzétek csak, piros malac is hoz földi epret, kiszedte el a kosarát. Piros malac, mondta a fiú, de egy árva szót sem szólt arról, hogy ő mit látott. Mikor kikerültek az iskolából, eljártak a fiúk a lányokhoz estézni. A fiú elment estézni piros malacékhoz. Az apja meg az anyja csak nézték, sopánkodtak, hogy vajon mit akarhat ez a szegény fiú ettől az oktalan állattól. De a fiú nem tágított, csak is oda járt. Egyszer eljött az ideje, hogy a legény megházasodjon. Kit veszel el, fiam? A szomszédban való piros malacot. Ó, ne hozz szégyent a fejünkre, fiam. Lát, tisztességben megvénültünk, most akarsz hírbe tenni bennünket. De a fiú kötötte magát, hogy ő csak is piros malacot veszi el. Összeszedte a komáit, elmentek kérőbe. Azt mondja az apja, mikor odaértek. Az én fiam soha meg nem házasodik, ha piros malacot hozzá nem adják. Jegyben jártak aztán, addig, ameddig. A lakodalomban ott volt az egész falu, de még a szomszéd falu is. Ha eddig nem láttak csodát, hát lássanak most. Mikor megvacsoráltak, a fiatalok felmentek a padlásra, mert akkoriban az volt a szokás. A vőlegény az anyjának elmondott mindent.
Azt is megmondta, hogy mikor ő lelöki a malacbőrt, az anyja égesse el. Bandaszónál mentek fel, avval jöttek le. Volt bánat, amilyen volt, de lett olyan öröm, hogy ki se lehet mondani. Mindenkinek tetszett, mindenki csodálkozott, mert még senki se látott olyan szép mennyasszonyt, mint amilyen piros malacból lett. Eddig volt, mese volt, tarka kocánk sose volt.